Mazda képviselők, tisztelt főnök úr, tisztelt hallgatóság, közönség, polgártársaink a televízió képernyőknél. Mindenkit a tisztelettel köszöntök. A folyó választási időszak immár 38. tervezett képviselőtestület ülésén. Vážení poslanci, vážený pán hlavný kontrolór, vážení spoluobčania, tu na obecnom úrade, takisto v domácnosti, dovolte, aby som vás pozdravil na 38. zasadnutí obecného zastupiteľstva v obci Mužľa, ktoré som zvolal z mesta roku 12, odstavec 1, zákon číslo 369, zbierky zákonov z roku 1990. Engedjék meg, hogy mindenki előtt most már ülve beszéljek, és természetesen mindenki a saját maga anyanyelvén szólalhat fel a mai testületülésen, mint általában mindig. A felvezetőbe ezt szeretném mondani, hogy ez a 38. testületülés ebben a választási időszakban a munka intenzitását bizonyítja ebben a 4 évben, mert ha összehasonlítjuk az előző 4 évvel, a 2010 és 2014 közötti időszakkal, akkor 18 önkormányzati képviselőülés volt, most pedig 38, kérem szépen, ebben a választási időszakban. Össze lehet a kettőt hasonlítani, bizonyítja azt, hogy mennyire intenzív munka volt akkor abban a 4 évben és ebben a 4 évben. Ezt szeretném mondani továbbá, hogy az, hogy a mai testületülés elsőként ebben a választási időszakban nincs egyenes adással közvetítve, annak nem az oka, hogy én önkényesen döntöttem, mint az elődöm 4 évvel ezelőtt, amikor nem engedte a kamerát utolsó testületülésre a választások előtt. Annak előtt a képviselők ellene voltunk mindnyájan. Ennek technikai oka van, mégpedig az, hogy a Karizma televíziónak a digitalizációja előre haladt. Ha megnézik a polgártársak, akkor a községházi tetején a tányérok már nincsenek, már le vannak szerelve. Azért, mert a napokon belül elkezdődő beruházás, a községháza teljes átépítése el fog kezdődni, és annak az egyik előföltétele, műszaki előföltétele volt az, hogy a Karizma TV-nek le kell szerelni az összes antennát a községháza tetejéről, mert hiszen annak a hőszigetelés és vízszigetelés el fog kezdődni, és ott semmilyen műszaki berendezés nem lehet. És ezzel kezdődött, már állítják át a Karizma televíziót a posta hivatalból húzott optokábelre, és ennek a folyamatnak a közepén tartanak a Karizma, vagy az Internító cégnek ugye a képviselő újabban, és igazából ennek a részeként ma műszakilag nem megoldható a közvetlen sugárzás. Éppen ezért mindenkitől elnézést kérek a polgároktól a faluban, a jelenlévőktől, hogy éppen ezért technikailag csak úgy tudjuk ezt megoldani, hogy vasárnap a szokott időben délután 4 órakor, tehát 16 órakor lesz a mai testületülés a technikai okok véget megvalósítva. A felvezetőben hadd mondjam el, hogy Sárkozy Bianca és Sárkozy Imre néhány héttel ezelőtt egy komoly ajándékot ajándékozta a községnek, mégpedig egy tiszta új, nagy kapacitású fogyasztóládát, amely lekerült a községház alaksorában levő étkezdébe, illetve konyhára, és nem csak, hogy üresen lett volna, vagy volt a fogyasztóládán, tele volt Mirelit fogyasztott élelmiszerrel, amelynek a nagy részét már föl tudtuk használni a községi rendezvényeken az elmúlt hónapok folyamán. Úgyhogy meg szeretném köszönni a község nevében ezt a önzetlen, komoly támogatást, felállást Sárkozy családnak. Úgy érzem, hogy megérdemlik mindjárt nevében. Hétfőn elkezdődött a multifunkciós, műfűes, művilágítással ellátott sportpályának az építése a községi tulajdonban lévő területen, de az iskola udvarán, a tulajdonképpen már nagyon hosszú ideje használaton kívül lévő aszfaltpályán, mert az tönkre ment. Tehát annak a kivitelezése hétfőn elkezdődött, és ha minden igaz, akkor november közepéig be is fog fejeződni, és akkor jövő évben tavasszal már nem csak az iskola diákjai, hanem a futballcsapatok, az egyes korosztályos csapatok is, és a községünk lakosság is bérbe veheti. Pontosan azért szereltettünk a pályázatban beépítve és a projekt dokumentációban beépítve a művilágítást, hogy esetleg a tavaszi, késő tavaszi, koraőszi, nyári napokban későn is lehessen, későbbi órákban lehessen használni a futballpályát, vagy a teniszpályát, vagy akár a röplabdapályát, a nohéjbalpályát, és így tovább, és így tovább. Az OPKZP operatív program Európai Uniós alapból kaptuk a értesítést október 12-én, hogy a program irányító hatósága lezárta az összes ellenőrzést, ami a községháza teljes átépítésének a projekt dokumentációját, közbeszerzését és a közbeszerzés által kigenerált szerződést, kivitelezési szerződést illeti. Ezután a következő lépésem az volt, amikor tegnapi nap folyamán ezt az információt összegyűjtve minden vonatkozó információval levélben elküldtem a közbeszerzésen eredményes vállalatnak, mégpedig a Prospekt Érsekújvári
társaságnak, amely megnyerte ezt a közbeszerzést, ugye ez egy közlönyös, tehát Európai Unió szintű közbeszerzés volt, és igazából őnekik a vonatkozó szerződés, amit ugye generált a közbeszerzési eljárás, az alapján 10 munkanapon belül be kell állniuk ide a községházra, és el kell kezdeni a kivitelezését a teljes átépítésnek. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy lezárultak az összes ellenőrzés, az összes eljárásnak az ellenőrzése, a projekt kivitelezési fázisba fog kerülni most már 2 héten belül. Miután tegnap elküldtem az erről szóló dokumentációt, hogy be kell lépnie most már a kivitelezőnek, az pedig pontosan az önkormányzati választásokat megelőző pénteki napra fog datálódni. Tehát így jön ki a lépés, ebben semmilyen szándék nincsen, kérem szépen. Az egyes lépéseknek a folyamata ide ért, most ért révbe. Tudni kell, hogy az egész folyamat 2015. november 25-én kezdődött el, amikor megrendeltük a projektdokumentációnak, az előző polgármester által elkészített ugye, projektdokumentáció 2012-ből jelzem, tehát 6 éve, annak a teljes rekonstrukcióját a mostani törvényes helyzetre, a mostani jogszabályokra, azzal a momentummal kezdődött el, tehát október 2015 5. év végén, és igazából most érünk révbe, látszik, hogy bő 3 éves folyamat után kezd révbe érni az egész folyamat, és ha minden igaz, ha nem lesz csúszás az építésben, akkor közvetlenül karácsony előtt kéne a községházának elkészülni. Legalábbis így vállalta, 49 munkanap alatt vállalta a győztes pályázó, a kivitelező, akit a közbeszerzési folyamatért kigenerál. És hát igazából ezért rendben is van, mert nem szeretnénk azzal kérkedni most itt a választások környékén, hogy mondjuk 2 héttel korábban idehívjuk, és akkor építse fel ide nekünk a állásokat. Teljesen fölösleges, nem akarunk ilyenbe lépni. Amilyen folyamatokat a jogszabályok előjönnek, olyan folyamatokban fog ez megtörténni. Tehát tulajdonképpen átvenni az építkezést november 9-én fogja a vállalkozó, és valószínűleg a választások utáni hétfőn fognak hozzáállni az effektív építkezéshez. Van ennek a folyamatnak még egy következménye, kérem szépen. Amikor egy ilyen Európai Uniós pályázat révbe ér, a rengeteg ellenőrzésen megy át minden. Maga a közbeszerzés, a projektdokumentáció és minden egyes folyamány ennek az egész 3 éves, esetünkben több mint 3 éves folyamatnak. Ez annyit jelent, hogy a tavaly oly nagy vihart kavart 70 ezer eurós történet is megmutatkozott, hogy teljesen hibás volt, árnyékra mozdultak azok, akik ebből országos hírt csináltak, mert minden egyes folyamatában az ellenőrzés, az irányítóhatóságon, közbeszerzési hivatalban, és miután volt ugye büntetőjogi följelentés, a rendőrségre és az ügyészségre azt mutatta, hogy semmilyen törvénysértés, semmilyen hiba, kérem szépen, nem történt. És ennek a legeffektívebb bizonyítéka, a leghatékonyabb bizonyítéka az, hogy most már napokon belül jönnek az építők és elkezdik magát az építkezést. Higgyék el, ma egy Európai Uniós projektnek a folyamata annyira bonyolult, hogyha ilyen törvénysértés történt volna, azonnal megszűnik az egész, és soha többet ebben a témában a község nem tudott volna nyerni semmilyen tapázót, kiváltképpen nem Európai Uniós támogatással. Ebben mindenki biztos lehet, kérem szépen. Tehát ez a folyamat, hogy így bezárul, és most már elkezdődött az építkezés, annak a bizonyítéka, hogy a tavalyi hajcihő teljesen fölösleges volt, semmi értelme nem volt azon kívül, hogy a községünk egy nagyon rossz, nagyon csúnya hírbe hoztak, kérem szépen. Semmilyen más értelme az egészen nem volt. Amit el akarnám még mondani, ez az, hogy ennyit az én felvezetőmről. Ha esetlegesen valaki ehhez hozzá kíván szólni, én nem akarok visszajönni a helyzettel, tényszerű dolgokról beszéltem, azzal, hogy természetesen választási kampányban vagyunk. Én figyelmeztetni szeretnék mindenkit, aki itt helyet foglal, akár képviselők, akár a hátsó pacsorokban, a nyilvánosság soraiban, csak is a mai testületüléssel kapcsolatos témákat fogunk engedni a vitában, világos legyen. Semmi nem fog kampányolni, sem más nem kampányolt ezen a mai testületülésen. Azt hiszem, hogy ez így korrekt és így világos, ugye? Köszönöm szépen. Van-e valakinek hozzászólni valója? Zalba Imre, tessék. Azt szeretném megkérni, vagy arra szeretnélek megkérni, hogy vasárnap hallgatlanul adják le ezt a munkát. Természetesen. Jó, az én munkam szerint nem olyan, hogy én ezt esetlegesen másképpen tartanám. Jó? Természetesen így lesz. Jó, más hozzászólás van-e? Alpolgármester úr, tessék! Köszönöm a szót, polgármester úr! Tisztelt képviselőtársak, tisztelt tévénézők! Még a mai naphoz annyit lehetne hozzátenni, hogy amit pályázatot beadott a önkéntes tűzoltó egylet körülbelül másfél évvel ezelőtt, az is sikeresnek mondható. Két pályázat lett beadva, az egyik a tűzoltóautóra, a másik pedig a tűzvédelmi pótkocsira. A másodikra lett jelen pillanatban sikeres, és a mai nap folyamán Komló Róberttel voltunk Újvárban,
a kerületi tűzoltó parancsnokságon, és ott átvettük, elhoztuk Muzslára ezt a pótkocsit, ami reméljük, hogy nagyon hasznos lesz. Ez tartalmaz szivattyúkat, árvízvédelemre, áramfejlesztőt, tömlőket és egyéb tartozékai vannak. Mindenképpen itt ki szeretném hangsúlyozni azt, hogy ez köszönhető a önkéntes tűzoltók önzetlen munkájának az elmúlt években, hogy a községünkben számos esetben segítettek, és ezt följebbről is látták, és ilyen formában ezt értékelték. Úgyhogy a 56 település kapott Nyitra kerületben, az egyik Muzsla volt, úgyhogy szerintem ennek a hírnek is örülhetünk. Köszönöm szépen, és annyit talán hozzátennék, hogy a tűzoltó szervezet az önkéntes tűzoltók megbízásával Muzsla község pályázta meg, ugye? És ma az alpolgármester úr volt átvenni a technikát Nyitrán a rendőrparancsnok, a tűzoltó parancsnoksággal, és úgyhogy a miniszterasszony kezéből vetétek át a dolgot, ugye? A belügyminiszterasszony Szaková kezéből vetétek át a dolgot. Nagyon szépen köszönjük az információt. Kívánna még valaki hozzászólni? Ha nem, akkor megyünk a napirendi pontokra. Minden tisztelt képviselőnek elküldtük, a főnök úrnak is, a mai testületülésnek a napirendi pontjait. Van-e esetleg valakinek olyan érzése, hogy ki kéne egészíteni, vagy módosítani kellene rajta? Most kérdezem meg. Én két ponttal kiegészíteném, és valamelyik képviselőt meg szeretném kérni arra, hogy ezt személyesítse, tehát ő nyújtsa be, amit elmondok. Az egyik a főnök úrnak a három jelentése, amit azután kaptunk meg tőle, miután már kiküldtük a mai ülésnek a meghívóját. Tehát ez az egyik, amit mindenképpen be szeretnék tenni a napirendbe, az egyéb napirendi pontokba. És van a Sárközi családnak a szerződése, miután az elmúlt testületülésen jóváhagytuk a szándékot ugye a telek eladására, most a maga a szerződésnek a jóváhagyása. Úgyhogy megkérem még Mészáros Bélát, ezt a két módosító javaslatot akkor így fogadja el és nyújtsa be. Jó, rendben van, de még kiegészíteném az a projekttel, amin dolgozunk. Azt nem látom a... Melyikkel? A bor... Tehogy nem. Hetes pont. Tehát akkor a két kiegészítést akkor... Ez a két kérdés természetesen. Jó. Fölvállalom és betegyek. Szavazással ki támogatja, hogy a két naprendi pont bekerüljön. Köszönöm szépen. Ki van ellene? Egy ellene. Ki tartózkodott? Két tartózkodással. Köszönöm szépen. Tehát akkor 6-1-2 arányban itt elfogadva a mai napirendi pontoknak a módosítása, és most maga a módosított napirendnek a tervezetét, mai ülésnek a programját ki támogatja. Köszönöm szépen. Ki van ellene? Senki. Ki tartózkodott? Senki. Egyhangulag elfogadtuk. Köszönöm szépen. Következik a munkabizottság jóváhagyása mai testületülése. Én javaslom, hogy a mandátumvizsgáló bizottságban legyen a mai testületülésen Borvák Imre, illetve Mészáros Béla. Van-e egyéb javaslat? Ha nincs, akkor ki támogatja, hogy a nevezett két képviselő legyen a mandátumvizsgáló bizottság tagja? Kérem kézfenntartással. Köszönöm, ki tartózkodott. A két érintett tartózkodással elfogadtuk. A javasló bizottságba javaslom, hogy legyen a Petrik Tamás alpolgármester úr, illetve Csányi Erzsébet. Van-e még valami javaslat esetleg? Ha nincsen, készfenntartással ki támogatja, jelezzétek. Köszönöm szépen egyhangulag. És a jegyzőkönyvnek, a hitelesítőnek ma javaslom, hogy legyen Szilva Anikó és Maricsek Beáta. Van egyéb javaslat? Nincs, akkor ki támogatja? Köszönöm szépen. Ki tartózkodott? Senki. Ki van ellene? Senki. Egyhangulag elfogadtuk a javaslatot. Köszönöm szépen. Egyben megkérem Farkas Mártit, hogy vezesse a mai ülésnek a jegyzőkönyvét. Következik az elmúlt testületülés, a 37. testületülésnek a határozatainak a teljesítéséről szóló beszámolója. Az elmúlt 36. testületülés 2018. szeptember 5-én zajlott le, és a következő lényeges határozatok lettek elfogadva. Elfogadta a testület a járási prokurátor PD 109/18/44/04 kötőjel 9-es számú tiltakozását, protesztjét, és ez ugye elfogadásra került.
Utána elfogadta a képviselőtestület az új iskolatanácsnak a létrehozásának a létrehozásáról szóló határozatot. Utána elfogadta azt, hogy az új iskolatanácsban 11 taggal fog működni ez a testület, illetve ebből 4 képviselő lesz az iskola fenntartójának, tehát Muzsla községnek. Elfogadta a képviselőtestület a 3. számú költségvetési módosítást ebben az évben. Elfogadta azt, hogy a következő választási időszakban 1,0 munkapenzummal dolgozzon a polgármester, a következő, aki meg lesz választva. Elfogadta azt az Európa Unió alapokhoz bejutott pályázatát Muzsla községnek a testület, amely a vízgazdálkodási vízgyűjtő rendszerről szól a Muzsla község beltelkében, és ez ugye bejutásra került az OPKZP kötél PO2 kötél SC 211 kötél 2018 kötél 40-es pályázati kiírása. Elfogadta tovább a képviselőtestület újra egy Európa Uniós projektnak a benyújtását, mégpedig a gondozóhálózatra szóló projektnak, ami 26 hónapos határidőre szól, és annak a projekt dokumentációja is el volt készítve, ugye, és benyújtottuk a testületnek a döntés alapján ugye, az irányító hatósághoz, amelytől van szóbeli információnk, hogy sikeres a projekt, azonban írásban ezt még nem kaptuk meg, tehát még nem hivatalos. Tizedik. Jóváhagyta Kecskeméti Ilona és Kecskeméti Andrea és Kecskeméti Attila Attubával kötött szerződést a 963/4-es parcell eladásáról 91.718 négyzetméter nagyságban területtel, illetve a vonatkozó parcellákra ez egy 3-as ugye, szerződés volt, jóváhagyta, ez már azóta bekerült ugye, a döntés követően a kataszteri hivatalnak ugye, a itatójába. Azon kívül 6 kérvényt hagyott jóvá a képviselőtestület az elmúlt testülésen, az Endrődási Fűsági Alaphoz benyújtott ugye, kérvények közül. Márton Adrián esetében, Csóka Krisztin esetében, Bagota Attila esetében, Szilva Ramona kérvényét, Kovács Dávid kérvényét és Vince Veronika kérvényét is jóváhagyta, a Tóbiasz Karva vagy a többiek muzsdajak voltak. Jóváhagyta a 38. a mai testetülés napjának ugye a módosítását a mai napra, mert eredetileg a januárban elfogadott ugye éves terv alapján ezt a következő héten kellett volna megtartanunk, és ilyen szempontból fontos, hogy ne a minden szentek ünnepeje folyamára előtte egy nappal történjék ugye a testületülés, mert akkor teljesen másra kell mindenkinek összpontosítania, mint a helyi ügyekre a önkormányzat keretében. Végül 5 korábbi határozatot szüntetett meg, hatáltalanított a testület, mégpedig az első 4-et a járási ügyésznek ugye javaslatára, amit a protesztjében vagy a tiltakozásában ugye megjelölt, és ennek folyamányaként a képviselőtestület hatáltalanította, megszüntette az iskolatanácsba való szavazásokat, amelyek a 2015. és a 2017. évben valósultak meg. Természetszerűen ennek a következménye, hogy ma nincs iskolatanács. De viszont már a fölépítése és a megépítése zajlik. Ennyit, ehhez valakinek van-e hozzászólása, kérdése, kommentárja? Ha nincs, akkor köszönöm szépen. Rátérnénk az első tartalmi napirendi pontunkra mai napon, az pedig a idei költségvetésnek a módosítása, a 4. számú módosítása, amelyet minden képviselő megkapott. Megpróbálom előterjeszteni, pontosan, autentikusan. A bevételi oldalon növekszik Muzsla községnek a költségvetése 322.894 euróval. Ez a nyertes Európa Uniós pályázatnak az a része, amely a tavaly megépült hulladékgazdálkodási gyűjtő udvar után a gépesítési parkra szólt, ugye? Az összes gépre, ami per pillanat ezen az udvaron parkol. Maga nincs engedélyünk arra, hogy ezeket használjuk, de napokon belül most már ez meg fog történni. És igazából ez a költségvetési keret 322.894 euró, ezzel a bevételi oldalunk megnövekedett. A kiadási oldalon megnövekedtek az általános szolgáltatásokra a kiadásaink 12.000 euróval, mégpedig az eredetileg jóváhagyott 14.570 helyett 26.570-re, és most elmondom ennek mi az oka. Ennek az oka a tömérdek beruházás, amit megvalósítottunk és megvalósítottunk ebben az évben. Lényegesen többet kellett költenünk a eltervezetthez képest építési eljárásból fakadó kiadásokra, mind építési felügyeletnek a fizetésére például, akkor
revíziós ugye, dokumentumokra, akkor mindenféle auditokra, energetikai auditokra és hasonló dokumentumokra, projektdokumentációra is többek között, és éppen ezért ezzel az összeggel sajnos meg kellett emelnünk a kiadásokat, de egyébként ennek megvan a maga hatékonyság effektivitása, mert mindezek vélhetőleg majd később konkrét megvalósított beruházásokban fognak testet ölteni. A következő tétel a helyi utaknak a javítására, ez ugye az a kátyúzás, ami most a utóbbi napokban megtörtént, jelzem 54 kátyút sikerült megoldani, és nem azzal a hideg technológiával, ami ugye hónapokat bír csak ki, amikor jön a tartálykocsi, és akkor nagy nyomással ugye benyomják a gödörbe a dolgot, hanem kivágták szépen párhuzamos négyzetes vagy téglalapos profilokba ugye a lyukokat, és oda történt ugye meleg technológiával, mint ahogyan húzzák ugye a szőnyeget, az aszfalt szőnyeget, valószínűleg ez sokkal tartósabb lesz. Erre 10.000 euróval meg kellett növelnünk ilyen jellegű kiadásainkat. A másik ilyen tétel, ami a térkövezés, mert azután, hogy megtörtént a térkövezés, ugye az iskola felé lévő járdára, illetve az iskolával szembeni parkban, azon túl még vannak további kiadások és további ilyen szükségeteink, ahová ilyen térkövet kell tennünk. Például a könyvtár melletti zebrának a túloldalára, a Galgóc Marikáik előtti részre sávodat kell tennünk, hogy a zebra folytatásaként egy térköves területet 9 négyzetméterrel, és bent az óvodába, miután elkészült az építkezés, vannak ott olyan részek, amit, ahol járdákat kell kiegészítenünk az óvónőknek és az igazgatóasszonynak a kérésére, illetve a bicikli alvant, ami egy terebély és nagy bicikli alvant, az alá meg kell csinálnunk a szilárd talajt, hogy ne a sármak jön nekik a bicikli, már a gyerekeknek is, meg hát ugye szülőknek és főleg a óvónőknek tennünk éppen, ezért ott azon a részen is lesz egy ilyen igény, amit megfogalmaztak, és összességében ezen a három helyen ez 700-800 eurót fog fölemészteni. Ennyivel kellett a kiadási oldalon ezt a tételt tudni megnövelni, illetve két lakossági, vagy csoportos lakossági kérvényre, amelyek már hosszú hónapok óta megvannak, azoknak a kielégítése fog a jövő héten megtörténni, vagy elkezdődni, az pedig itt a községházától nem messze a kultúrházal szembeni tömbház előtti helytelen vízvezetésnek a kiavítása, megoldása. Ez a következő napokban el fog kezdődni, és hasonló módon Szórád Ágoston előtt lévő víztócsának a megoldása, a vízvezetése, ott a ő telke előtt, ő udvara előtt, az úgy szintén most már napokon belül meg fog valósulni, tehát kettőnek a két aktivitásnak a költségvetése 4920 euró, úgyhogy 5000 euróval fogjuk megnevelni a kiadási oldalon ezt a tételt. Ezen kívül a szőlőhegyi vízvetékkel kapcsolatban vannak komoly mozgások. Elsősorban a eredetileg jóhagyott költségvetés 2000 euróval csökkenni fog. A földalaphoz benyújtott ugye kérvényünk, ami a tehertétel ugye a földalapi tulajdonlapra, az a 3000 euró nulla lesz ebben az évben. Ezen kívül a tulajdonképpen a ARK, tehát a maga a Komáromi Jókai Múzeumnak a számlájának a kifizetése, amely a földtani és archeológiai földtanásra vonatkozik ilyen beruházásoknál, amikor ugye a földben zajlik ugye a vezetéknek az elhelyezése. Ez a száma sem fog megérkezni ebben az évben, tehát ez a tétel is 5000 euró le fog csökkenni nullára. Másik oldalon a kültéri, szabadtéri színpad, amelynek a történetét az utóbbi hónapokban mindenki tudja, minden tisztelt polgártársunk tudja, ott is 26 000-rel le fog csökkenni a költségvetés, ami nyilván majd a következő év első részében fog megvalósulni. A fa munkákra gondolok. Azon kívül a járdáknak az elkészítése az iskola felé és az iskola előtt, illetve a parkban, iskola előtti parkban, az a költségvetés is 1400 euróval csökken, ott is spórolunk. Másik oldalon megnövekszik a nulláról az a tétel, ami a kiadási tétel, amikor mondtam, hogy ugye bevételünk egyetlen tételben növekszik, amit kaptunk ugye az OPKZP program irányító hatóságától. Most a kiadási oldalon fog megjelenni ez a 322.894 euró a gépekre, a gépparkra, illetve ki kell fizetni, ugye most már mivel aktuális, ennek a projektnek a önrészét, a község részéről, ami 17.000 euróba fog kerülni, tehát nekünk az egész hulladékgazdálkodási programunk, amit kapunk ugye az Európai Uniótól támogatást 85% erővel, 10%-kal a szlovák köztársaság állami költségvetéséből, a mi 5%-unk, amit nekünk kell hozzáadoznunk, az 17.000 euró, tehát ennyiből tudtunk egy ilyen nagyon komoly beruházást, aminek az értéke 410.000 eurót tudtunk megvalósítani, tehát a község költségvetéséből 17.000 kell nekünk erre áldozni. Utolsó tétel, ami még módosításra kerül, az a támogatás a
általános nyilván rendeletünkből folyó támogatás, amit a lakás fejlesztéshez szoktunk adni, fiatal házasok vagy egyéb más kérvényezők számára. Eredetileg az év elején be volt tervezve 6000 euró, ez most már a mai határozatokkal együtt 13000 euró fog fölemelkedni, úgyhogy itt is ezt a módosítást jóval kéne adni, ugye 7000 euróval fog a kiadás oldalon növekedni ez a tétel. Örömmel tesszük, mert ugye ha évek óta, vagy hosszú ideje óta már egy ilyen általános nyilván rendelet ugye érvényben van, ami ilyen formában a lakhatásnak a komfortossá tételét és a jobbítással célozza meg, akkor természetesen örömmel áldozunk a község költségvetéséből ilyen célra, amikor fiatalok, főleg fiatalok számára tudunk támogatást adni. Nos, kérem szépen, aprólékosan betereztettem, ez az egyik része, a másik része az iskolának a költségvetése, amely szintén ennek a részét képezi, az pedig szintén el volt küldve minden egyes képviselőnek. Összességében az iskola költségvetése 44.308 euróval fog növekedni, a részletes szétírást elküldtük minden egyes képviselőnek, tehát ilyen szempontból év végéig ezeken a ezen a tételen, tehát a oktatásügyi iskolaügyi tételen 44.000 euróval kéne növekednie, de az, a dologi kiadásokat tekintve ott pedig összességében 56.923 euró 13 centtel lesz a növekedés, tehát igazából a 44.308 ez a napközi otthonra szólt, amit a legelején elmondtam, és a dologi kiadásokra, ami az iskolának a üzemeltetését illetőt pedig 56.923 euró 13 centtel fog növekedni a költségvetés. Ennyivel többet kap ugye az állami költségvetésből, a oktatásügyi minisztériumnak a fejezetéből, tehát ezt nekünk formálisan szintén jóvá kell hagynunk, mert ez a mi kötelességünk. Tessék, nyitom ezzel a vitát. Ha nincs hozzászólás, tessék, Zalva Imre. Szerettem volna, hogyha itt van az igazgatónő, és elmagyarázza az a részletesen ezt. Mert előző években az igazgatónő mindig itt volt ezen nagy ülésen, mikor beterjesztette a költségvetés módosítását. Ezért megkérnélek, hogy magyarázd el, milyen tétel. Ja, akkor elmondom, milyen helyzetében jó. Tehát, hogy világosan beszéljünk, a költségvetési szabályzatról szóló törvény értelmében ezt sokkal korábban kell minden évben beadni, nem pedig utolsó decemberi testületülése. Az igazgatónő az előző akkor volt itt mindig, amikor megvitattuk az iskolának az alapvető dokumentumot, amely törvényben eredetileg kell megvitatnunk. Tehát a előző tanulmányi évnek a beszámolóját és a folyó tanulmányi évnek a tervét. És az mellett mindig hozta a költségvetésnek a módosítását. Későn jelzem, későn. Decemberben nem későn. Hogy tudjad, elmondom neked, a költségvetési szabályzatról szóló törvény kimondja, hogy minden ilyen változás, minden módosítás augusztus végébe kell hozni, kérem szépen. Soha nem történt meg. Soha nem történt meg. Tessék, további hozzászólás. Még kértelek, hogy magyarázd el ezeket a egyes fejezeteket. Hát nem magyarázom, ha kell. Minden képviselő megkapta. Tehát tulajdonképpen azok, amiket ők kérvényeztek a minisztériumban, és a minisztérium költségvetéséből, vagy fejezetéből az állami költségvetés leadta, jó? Tehát év elején, ami megtörtént ugye síkurzus, 2250 euróval növekszik még ezáltal a költségvetése. Természetiskolára 2300 euró, tankönyvekre 120 euró. Ezek a tanulmányi voucherekre 2018-ban 5024 euró. Valamilyen támogatás SZZP, nem tudom miről van szó. Ez a szociálisan hátrányos helyzetű diákra 3600 euró. Asszisztentre, tanulmányi asszisztensre 10.080 euró. Ezáltal a módosított költségvetés ezen tételeiből 28.224 euró. Az azért van, mert 10 gyerekkel növekedett a létszám. Igen. Tavaly szeptemberhez. Igen. Jó. Jó, rendben. Ezen kívül vannak még ilyen mindenféle projektekre támogatások. 790 euró valamilyen gázra, ami ugye valamilyen formában ami visszajött ugye a 2000-es elszámolásból. Hasonlóképpen a biztosító, a Dvóver egészségbiztosító, a szociális és munkaügyi hivataltól 381 euró jött valamire vissza. A megyei támogatás, amit jóváhattunk a megyei önkormányzatban, a dotációs keret ugye kultúrára jött 800 euró, sportra jött 700 euró, és van még egy projekt, ami a egészségnek a megőrzése az iskolákon, egy ilyen nevű projektre 2000 euró. Tehát ezekkel együttesen van ez az 56.923 euró. Köszönöm. Azt szeretném hozzátenni, hogy ennek a többségét az előző iskolaigazgatónő pályázta meg, jó, mert akkor az nyerte meg. Persze, meg szeretném kérdezni ezt a
dotációt Nyitra megyétől, pontosan a nyaladi táborra, az a dotáció naspot. Ez nem lett megtartva. De meg lesz tartva? Tudtommal a nyaladi tábort télen már nehéz lesz megtartani. Évvégig. Mivel abban fürdőbe lépő, kenuzás a Dunán, és ilyenek voltak. Én úgy tudom, és hogy... azt szeptember elsőjéig el kellett volna számolni. Nem, tévedsz. Ezt neked jobban kell. A megyei támogatásoknál van két olyan, ami fontos, ami a dátumot illeti. Egyrészt, ha a pályázó egy konkrét dátumot megjelöl benne, akkor igen, meg kell akkor csinálni. Ha nincsen benne konkrét dátum, akkor a év végig elszámolod a dolog. Ennyi. Ilyen szabadon egyszerű. Jó? További hozzászólások. Ezek azért átruházott kompetenciák, tehát ezt az államtól kapja a község, persze, és a község persze. Csak szinte postás szerepét tölti be, úgyhogy teljesen fölösleges itt a számunkérés. Mondjuk ennek örülök, hogy ez itt elhangzott, mert azelőtt túl jól prezentálom, mint a község adta volna a pénzt. Formálisan a község adja a pénzt, kérem szépen. Újba el kell mondani azt, hogy vannak olyan önkormányzatok, nem a muzslait, ahol bizony a polgármesterek visszatartják a pénzt. Egyrészt időben, másrészt dolgilag visszatartják a pénzt. Tehát ha valamilyen formában átruházott állami hatáskörként jön a támogatás valamire, azt nem mondhatom, hogy az adott XY község polgármestere más használ fel, azt nem tehet meg, mert ez törvénysértő. De visszatartja, és valamikor, amikor kedve tartja, akkor fizeti ki az iskolának. Vannak ilyen példák. Nálunk a muzsla község hatáskörben ilyen soha nem történt meg az elmúlt 4 évben jelzem. De formailag világosan úgy működik, hogy a minisztérium ideadja nekünk, illetve a pénzügyminisztérium nekünk utalja át állami költségvetésből, és a község adja át az iskolának a pénzt. Ez így működik. Ez a formális lépés ennek a folyamata. Tessék. És azt is hozzá kell tenni, hogy a napközi az a községhez tartozik, ugyanúgy, mint az óvoda, és bármilyen emelés volt kérve a napközivel kapcsolatosan, azt hiszem, hogy az is mindig meg volt szavazva, tehát azzal se volt semmi probléma. Természetesen így van. Szerintem a napközi az azelőtt is, már több évtizede úgy működik, hogy mindig meg volt szavazva. Igen, ezt mondom. A tavalyi és a mondjuk a módosítást augusztusban nem lehetett előterjeszteni, ami a szeptemberi beírtás után tudják, hogy mennyi gyerek lesz, mert ez akkor van pontosítva. Másik dolog a teljesség igényi el kell mondani azt is, hogy van olyan község, ahol viszont a község adó bevételehez kell hozzányúlni, hogy az iskolát fenn tudják. Természetesen. Úgyhogy van koly és pontra példa, örüljünk, hogy a milyen koly, hogy hál' Istennek anyagilag jó el van látva. Így van. Ez köszönhető a gyereklétszámnak is, és itt volt a javaslat is, hogy elhangzott itt a múltban dolog is, hogy nem jó, hogy a vidékiek járnak ide, jó, hogy vidékiek járnak, én is 70 vagy 80 gyerekkel az iskolát nehéz lenne fönntartanunk. További hozzászólások? Én szeretnék kérdezni az a költségvetés módosításhoz, hogy ugye amik most kikerültek, tegyen fel a vízvezetékről, az a 3000 meg az 5000 euró, ezek a, és a szabadtéri színpad is, ezek a jövő évi költségvetés fogják terhelni. Persze, mert időben akkor fog megvalósulni a dolog. Igen. Magyarul, hogy megértsed, hogyha azokra szóló számla nem érkezik meg ebben az évben, hanem csak január 25-én, azt nem tudjuk elkölteni ebbe a költségvetésbe. Sajnos ez az igazság. Hát, hál' Isten. További hozzászólás. Ha nincs, akkor lezárom a vitát. Ki támogatja, hogy ez a két módosítás így, ahogy van a 4-es számú községi, és a 2-es számú iskolai módosítása legyen fogadva. Kérem a készmentartása jelezőket. Egy hangulat. Köszönöm szépen. Következik a egy másik uniós projektnek a benyújtása, és ahhoz a községi 5%-os önrésznek a jóváhagyása. Van egy olyan pályázati kiírás, amely a közszféra, tehát a községek és városok számára ad lehetőséget a külső és beltéri szélessávú wifi internet beszerelésére, amely esetében az a föltétel, mivel uniós támogatásról van szó, hogy nem lehet érte senkitől semmilyen pénzt kérni. Tehát ez egy olyan áldásos helyzet, amikor valószínűleg el tudjuk érni azt, hogy a községünk nagy része egy szélessávú, hozzáférhető, korszerű, ingyenes aláírom wifi jellel lenne ellátva. Most van ilyen a községben, ilyen a kultúrház épület és a kultúrház előtti park már így megvan oldva 2 éve körülbelül. Tehát ezzel a új programmal vagy projekttel, a mi beadványunkkal olyan helyzetet szeretnénk teremteni, amikor a községünk területének, a szabad kinti külső területének egy nagy része, nem mondom, hogy 100%, nagy része lenne lefedve wifi jellel, és a
10 ilyen ponton volna wifi erősítő, egy ilyen pontnál, ha sík terepről beszélünk, akkor 300 méter átmérő kört tud egy ilyen erősítő ellátni. Tudjuk mekkora körülbelül községünk beltelkének a területe, a lakott részének a területe, tehát ha 10 helyen leszűrjük a körzőt, akkor 150 méteres sugarú kört tudunk így rajzolni. Nem tudjuk ezt megoldani a logisztikára, mert egész községre kéne 14 ilyen pont. A projekt minden egyes település számára 10 ilyet engedélyez. Mindegy, hogy az Pozsony, vagy Muzsla, vagy pedig Gyiva. Teljesen mindegy, mindenkinél maximálisan 10 ilyen pontot tud a projektben pályázni. Illetve egyetlen egyet fogunk a beltérben, az pedig a szolgáltatások háza lesz, mert egyéb községi intézmények és épületek már wifivel el vannak látva. Így a községháza is el van látva, a kultúrház is el van látva, előbb elmondtam, könyvtár útszinten el van látva wifi jellel, tehát igazából nekünk, ami a község hatáskörében épületeket illeti, csupán a szolgáltatások házát kell. Majd mondom, ennek már örülnek a ott lévő aktivitásokat végzők, illetve a felső emeleten lévő bérlők, de lényeg az, hogy ez az egy lesz, ami beltéri, és 10 kültéri pontunk lesz. Na most ennek a jóváhagyását kérem most a képviselőtől úgy, hogy ennek a projektnek az összértéke 15 000 euró, ez a maximális felső határ, a projekt dokumentációnk erre van kidolgozva. Hála Istennek a mi esetünkben a község jelentős részét, vagy a nagyon nagy részét fogja ez érinteni, azzal, hogy a község részéről az 5%-os önrész 750 euró. A projekt dokumentáció most készül, még nem készült el, nem tudom a képviselők elé tárni. A beadványnak a határideje hamarosan el fog érkezni. Amit nekünk döntenünk kell, az, hogy ezt beadjuk. Azt hiszem, hogy mindenki ezt támogatni fogja, vagy kellene, hogy támogassa. És a község része az önrészt, a 750 eurós önrészt fogom javasolni. Adja volna testvére. Megnyitom, amit a tessék. Becső József, tessék. Mivel, ahogy mondod, a tárgydokumentáció nincs készen, én kérném, hogy akkor, amikor a község megkapja azokat a pontokat, ahova azt ki lehetne helyezni, akkor a képviselőknek, hát majd te vagy a következő polgármester, küldje szét, és hát nem ártana a legközelebbi gyűlésen aztán erről valamilyen módon dönteni, hogy azok a pontok úgy maradhatnak-e, hogy van tervezve, vagy esetleg valami változást ahhoz képest, hogy a falu legnagyobb része le legyen fedve. Igen, de a helyzet az, hogy ebben a választási időszakban ez az utolsó testületülés. Már többet nem fogunk összehívni, mert néhány nap van hátra a választási. Nem tudjuk, hogy alakul a választás. A választások után nyilván az első ünnepi testületülés alakulülés lesz 30 napon belül valamikor. Az lehet 5 napon belül is elvileg, lehet 10 napon belül is. 4 éve 30 napon belül történt, a legutolsó napon történt, ugye? Tehát igazából attól is függ akkor, hogy a leadás határidőig tudunk-e még fizikailag összehívni testületülést majd. Jó? Majd amikor tudunk, akkor. Rendben. További hozzászólások. Főelnök úr, tessék. Egy kérdésem lenne, én azt szeretném tudni, hogy mikor lehet tudni majd azt, hogy meddig lesz ez finanszírozva Unióból, vagy pedig amikor át kell venni ezt, vagy mi lesz? Igen. Igen, azt át kell venni természetesen. Ennek a beszerelése és a beruházása az, ami számunkra 5%-os dolgot igényel, és utána a fönntartása 5 évet garantál az a projekt cég, amely ugye ezt a támogatást elnyeri. 5. évtől aztán már a községre fog ráhárulni az egésznek a fönntartása. Ami nem lesz egy egetverő nagyobb szövédet. Köszönöm. Tessék, hozzászólások. Ha nincs, akkor lezárom a vitát. Ki támogatja, hogy ez a beadvány így be legyen adva az Európai Unió egyik forrásához? Kérem támogatókat. Köszönöm szépen egy hangulat. Egy következő Európai Uniós projektről fogunk most beszélni. A 7. naprendi pontban, amit Mészáros Béla képviselő az elején említett, az pedig a borászati és szőlészeti szolgáltatóháznak a Európai Uniós projektje, Muzsla község területében. Ez kérem szépen egy csoportos projektről van szó. Az Ister Granum LGTC, tehát Európai Területi Társulás, amelynek tagja Muzsla és amelynek a szenátusának, tehát a legszűkebb elnökségének én is tagja vagyok, eldöntötte 3 évvel ezelőtt, hogy a LGTC-nek, amely majdnem 86 községet von magába, a Párkány régióból és a Esztergomi régióból, eldöntötte 3 éve, hogy a fő stratégiai
iránya az a helyi termékek, helyi szolgáltatásoknak a föltarolása lesz. És amikor az Interreg Szlovákia-Magyarország operatív programon, határon átnyúló programon belül a harmadik prioritási sorban megtörtént bő egy évvel ezelőtt a pályázati kiírás pontosan az olyan tevékenységre, mint ami a mi Európai Területi Társulásunknak a fő stratégiai iránya. Örültünk ennek, és egy olyan projekt készült el, ami 15 lábból áll, 8 különböző szubjektum alkotja ezt a csoportosulást, amely kimondottan erre a projektre jött össze. A Istergranum Euroregió területén lévő szolgáltások és termékeknek ugye a fölkarolása és a előállítása és a árosítása, ugye. Tehát erre a projektre 8 településen fog megvalósulni valamilyen aktivitás. A mi esetünkben ez egy szőlészeti és borászati szolgáltatóház lesz. Reflektálva arra, vagy reagálva arra, hogy a községünkben egyértelműen az első számú gazdasági kitörési pont a szőlészet és a borászat. Azt mondja, ez nem kell kommentár, ezt mindenki tudja, mindenki érzi, és hála Istennek egyre több fiatal borász is foglalkozik ezzel a nemes tevékenységgel. Ami ez a projekt, ha megvalósulna muzslán, akkor ez természetesen nem csak a muzslai borászok számára lesz egy szőlészeti és borászati szolgáltatóház, amely magába foglal több aktivitást. Egyrészt a legkorszerűbb borászati laboratóriumot, amely már olyan szintű méréseket tud végezni, ami a bor minőségét, a mustnak a minőségét illeti, ami a legmagasabb szintű, és ahol már zár jegyesítése is már később időszakban a bornak megtörténhet. Tehát nem kéne Pozsonyba szállítani ilyen célra bort a helyi borásznak. A másik, hogy volna egy időjárás előrejelzési és növényvédelmi előrejelzési rendszer beimplantálva ebbe a projektbe, ami annyit jelent, hogy a muzsla területén és egyéb más fontos szőlészettel foglalkozó kataszterekben, amik ugye a régió területén vannak, azok számára, akik ennek a szolgáltatásnak a fogyasztói lennének, akár egy mobil applikációval, de mindenféleképpen magában a szolgáltatóházban megtörténne az ilyen információk átadása, vagy esetleg e-mailbe továbbítanák annak a gazdának, aki ennek a rendszernek a része. Ezen kívül szőlészeti borászati eszközök árusítása, természetesen permetszerek árusítása a szőlészek számára, és hát egy olyan komplex rendszer, szolgáltató rendszer lenne, ami meggyőződésem, hogy muzslán lényegesen előre vinné a helyi borászok a kézmes boroknak a minőségét, és a helyi borászoknak egy sor gondját megoldaná, mert helyben tudnák ezt megoldani. Mint ahogy előbb elmondtam, nem csak muzslai hatósugarú lenne ez, bár olyan vannak, hogy ez muzslán épülne, hanem az egész Párkány régió és az egész Esztergomi régió borászai számára nyújtana a szolgáltatást, azzal, hogy neki se kéne már mondjuk Budapestre, vagy Debrecenbe, vagy Budafokra vinni, ugye beméretni a boraikat, hanem már itt a régióban megtörténhetne. És a másik viszont az, hogy a mi partnerünk ebben a tekintetben egy pincészet Nyergesülfaluban, jelzésértékű testi településünkön, amelynek a részét képezni a projektnek egy furgon, ami összeszedni a magyarországi oldalon lévő bormintákat és hozná bevizsgáztatni mondjuk valamilyen rendszerességgel ide a muzsdai laborba, majd aztán később visszavinni, ugye. Tehát egy ilyen komplex szolgáltási projektről van szó, amit meggyőződésem, hogy nagyon-nagyon nagyot lökne itt a kézműves borok előadóinak a munkája tekintetében, illetve a baroknak a minősége tekintetében. És ilyen szempontból kérem a támogatást ehhez, ami egyébként 310 ezer eurós projektről van szó, csak a muzsdai részről beszélek. Úgyhogy ennek az önrészét kéne egyrészt a projektnek az elvi döntése mellett, támogatása mellett, ennek az önrésznek az összegét is jóvá kell hagyni, ami 14.584 euró. Ennyi a beterjesztés, meg tudom, hogy tartassuk. Becse jó? Én azért is szeretnék hozzászólni sorba, hogy mondottad, hogy egy modern borászati laboratórium, nem kell ettől félni. Ma a piacon egy laptop nagyságú gép, esetleg 2-3-szor ilyen vastag, 30-40 paraméter tudom. Ezek a gépek olyan pontosak és olyan tökéletesen működnek, hogy kiírja a képernyőre ezt a 30-40 paramétert, és bárhova, bárkinek mailve elküldhető, tehát ez működik. Tovább. Gyakorlati haszna az egészből mindenkinek lenne. Nekem, akinek valóban kicsi a borászata, lehet, hogy muzslán egy kicsit nagyobb, de valójában semmi kis borászat,
Nekem szüret után 180-200 euróba kerül az én boraimnak a bevizsgálása. És ha valaki olyan bort akar készíteni, amelyiket végül is palackba akar tölteni, akkor ha akarja, ha nem, kénytelen, kötelező lesz ezeket a borokat pontosan bevizsgálni, hogy pontosan tudja, hogy milyen értékek vannak abban a borban. És ez nem elég egyszer, évközben is, palackozás előtt, vagy ahogy az idő előre halad, annak függvényében, hogy mennyi bor van, talán kevesebbet, kell ezért a bevizsgálásokért fizetni, de minden áron meg kell, hogy történjen. És ha mindez itt történik, meg muzslán, akkor nem csak arról szól a munka, hogy be lehet azokat a borokat vizsgáltatni, arról is fog szólni, hogy a borászathoz elengedhetetlen kellékek, amelyik a mai korban már köllenek hozzá, azok itt megvásárolhatók. Végül is minden kellék, ami a borászathoz köl, ma is megvásárolható az internetről, elhozzák. De ha lenne egy labor, ahol ezt az egészet koordinálnak, akkor az, aki a laborban vagy, akik ott dolgoznak, azok előre láthatóan látnak, hogy a szőlő azon az éven milyen minőségű, tehát mindenki hozzá tudná jutni azokhoz a vegyszerekhez, azokhoz a kellékekhez, azokhoz az anyagokhoz, amik a borkészítéséhez köllenek itt a faluban. Nem kellene elutazni, mert nekem az 100 km oda, 100 km vissza, és az többször meg kell oldani. És hangsúlyozom, hogy 15 euró alatt nem nagyon van, ahol a bormintákot bemérik. Ezért is ajánlom mindenkinek, főleg a fiatalabbaknak, akik még ugye hajlandók olvasni ezt a borról és tanulni vele, ajánlom, hogy nagyon jó lenne, ha itt lenne, hogy végre mi muzsla a környékben, ahol szőlőt termelnek, ahol bort készítenek, egy kicsikét központ lehetne, hogy a környező falukból is, de úgy, ahogy polgármesterünk mondta, Magyarországról is, ide jönnének az emberek, és több ember, ha összejön, többet lát, többet hall egy egészen szépen jól működő borászatot, vagy egy egészen szépen jól működő laboratóriumot, és arra rákötődő borászatok alakulhatnának ki. Ennyit szeretném. Köszönöm szépen. További hozzászólások? Anikóta, azt szeretném kérdezni, hogy hol épülne meg ez a borászati ház, hova tervezzük? Nincs még pontosan a dolog kite eltervezve. Annyit tudunk, hogy a falu központjában szeretnénk nem kint a Szőlőhegyen. Mert mégiscsak operatívabb, hogyha bent a faluban lesz, az embereknek se kell kimenni 3 km-re, mondjuk egy kén porért például. Valahol a falu központjában szeretnénk, közel a községházához, nincs még pontosan meghatározva. De a lényeg az, hogy valahol itt a beltelek közepén szeretnénk, mert operatív legyen, parkolóhelyek legyenek, és így tovább. Borvátémetre? Azt hiszem, hogy területre ez akkora nagy épületet nem igényel, mert ez a mai technológia, az le van minimum az idő. Azt hiszem, hogy ez 3 éve vetődött fel először ez a lehetőség. Én örülök, hogy van ez, és élünk vele. Azt hiszem, hogy ilyen előre időjárás, előrejelzés, prognosztizáló rendszert a zárendás Csaba is árul, és azt hiszem, hogy több díjat is nyert vele. Valószínűleg ez is egy hasznos dolog, mert többen dicsérték. És mint a Józsi mondta, hogy azért ilyen mini borászati központ lennénk, mert lehet, hogy a többieket is a környékből ide hozzanám, mert nem hiszem, hogy 20 km-re oda még egy megélne, és elsőnek itt nyílik, mert akkor nem valószínű, hogy 20 km-ről áll. Szerintem hosszú távon ez hasznos a falunak. És hát szerintem egy idővel ez önfenntartó lehet, sőt, nagyon van. Így van, mert tényleg valójában uniós projektról lévén szó, az első 5 évben nem lehet profitabilis, nem lehet nyereséget termelnie, de nyilván lesznek ott költségek, és azokat bőven tudjuk befedni majd a bevételekkel, a szolgáltások után a bevétellel. Mert mi hangsúlyozom, nem csak a muzslák részére, de örülünk, hogy muzsná lesz, ez itt a helyben lesz, ez az egész régió részére. Tehát, ha azt mondjuk, hogy minket a kürtiek beelőztek nagy borfesztiválon már 13. éve, ha mások beelőztek ebben abban, akkor ebben mi leszünk az első, kérem szépen az egész borrégióban. Ez egy nagyon fontos dolog, mert ez meghatározhatja azt, hogy valóban, ha azt mondjuk, hogy a szlovákiai szőlőtermelő kataszterek közül miénk a legjobb, a muzsdai a legjobb, akkor van egy másik tényező, amiben tulajdonképpen első veszünk itt a Duna mentén. És hát ha azt mondom, hogy ennek a projekt csoportosulásnak, vagy projekt halmaznak egy másik lába lett volna Köbölkúton egy borászati múzeum, ami félúton megállt, az kiesett aztán később a Pixisből, már nincsen benne ebben a projektcsomagban, a nyertes projektok között nincsen.
Hát akkor azt mondom, hogy duplán azt mondom, hogy mégiscsak muzsla lesz az, ami irányába eltolódik majd a hangsúlya ennek a szakmának, és erre egyrészt legyünk büszkék, ha megépül és meg tudjuk ezt valósítani, és egyrészt ez még egyszer hangsúlyozom, hogy óriási esélyt fog adni a helybeli borászoknak arra, hogy a boraik minősége jelentősen javuljon, és a borászat és a szőlészet színvonal nálunk a községben jobb legyen, mint volt eddig. Tessék, további hozzászólások! Én meg egy Becse József. Polgármester úr, gyakorlatból az épület, vagy az a labor itt legyen a faluba. Már ha nem a faluba lesz, bort készíteni az neki, hogy az ember megkóstolja, nem lát. Már pedig a hajtási, az drága kincs. Így van. Tehát csak olyan helyen legyen, ahol a muzsai ember el tud gyalogolni, és meg tudnak egy pár bort kóstolni, el tudnak beszélgetni. Bent a faluba. Így van, pontosan. Mészáros Béla, utána a polgármester úr, tessék. Nos, ezt a projektot valahogy én felügyelem, én írom egy nagy részét, és éjjel-nappal most ezen dolgozok, ma is voltam Esztergomban az EGTC-ben egyeztetni ezzel, úgyhogy én azt hiszem, hogy a fejemben már összeállt az egész projektnek a halmaza, most már csak papírra kell vetni. Megjegyzem, november 12-ig ezt be kell nyújtani, és ennek vannak természetesen technikai feltételei is, mert azokat a jeleket, ahol lennének ezek a mérőpontok a magyarországi és a szlovákiai oldalon, ezeket valahogy el kell juttatni ide, ebbe a borházba, és itt egy számítógép összegezni, és valamilyen, hát az még nincs kitalálva teljesen, de valamilyen előfizetéses alapon azok, akik érdeklődnek iránta, azokhoz eljutatták. Ez tulajdonképpen az a előbb említett Árendás Csaba féle előjelző állomások lennének, amelyek az egyes kateszterekben, ahová tervezzük, éppen még ma is kicsit vitatkoztunk róla, hogy hová legyenek. Ilyen internetes módszerrel lennének összekötve ide, és akkor itt egy szerver, ami tulajdonképpen a szerver a bor laboratórium szervere is lenne, ugyanazon futna mind a két applikáció. Ez aztán azoknak az embereknek, akik ebbe beszállnak, azoknak tudná teríteni, akár pillanat, akár valamilyen más módon. Köszönöm. A polgármester úr? Nem szeretném nagyon szaporítani a szót, itt mindenki bőségesen mondott a dolgokról. Szerintem ebben egyetértünk, hogy ez ide kell, ezt akarjunk, és örülünk is, hogy ez meg fog valósulni, és esetleg még annyit hozzá lehetne tenni, hogy ez munkahelyet vagy munkahelyeket fog nekünk létrehozni, ami szintén egy munkahelyet jelen pillanatban. Lehet, hogy bővül, és esetleg akkor többet is. Meg hát itt a magyarországi kapcsolatok is ezáltal fognak bizonyára erősödni. Így van, és akkor remélem, hogy elmondhatod a Kerbarátkör társulásnak a nevében, mint elnök ugye, hogy ez egy széles körben fogadott és örömmel fogadott beruházás lesz, remélem, hogy gondolom, hogy így van. Biztos, hogy úgyhogy a Csabát el szeretnénk majd hívni egy előadás keretén belül, hogy magyarázza el, hogy is működik ez az egész, mert sokan itt Muzsla községben nem találkoztak őnek, ez a szőlőőr berendezése van, ezt ők alakították ki, ami működik, és akkor elmagyarázná, esetleg le is lenne kamerázva, és a televízióból mindenki esetleg megérteni, hogy hogyan is működik az előrejelzés. Igen, tanúsítani tudom azt, hogy valóban Mészáros Béla az, aki operatív munkát végzi, nagyon jól végzi egyébként, mert időközönként vannak tanácskodásaink ugye a projektmenedzserekkel, meg hát a pázati rendszergazdával a magyarországi oldalon, aki az Interreg projektnek ugye az irányító hatósága. Azonban amikor két évvel ezelőtt volt ennek a projektnek az első fázisú ilyen megszellőztetés, hogy ilyen valami meg fog jelenni majd az Interreg harmadik stratégiai célkitűzései között, akkor én nekem a szenátusnak az ülésen rögtön eszembe jött az, hogy hát Muzsla mi más lehetne, ami összefügg ugye a helyi termékekkel, helyi szolgáltatásokkal, csak is egy ilyen szolgáltatóháznak a megépítése. Ha van benne annyi kapacitás egy ilyen projektban, hogy annyi pénzt tudunk rá megpályázni, akkor természetesen ez volt az első gondolat, amit az ember ilyenkor a
eszébe jut, és hát utána apró pénzre váltásában viszont valóban Mészáros Béla az, aki nagyon sok munkát, ugye, energiát és időt is rászáll. Tessék, borolki meg. Én csak azt szeretném mondani, hogy azt hiszem, hogy ennek a fogyasztói nem a 5-10 áras borászok lesznek, akik a Kerkedelő Szövetségbe tömörülnek többségébe, hanem a nagyobb borászok, akik egy községbe, úgyhogy nem tudom, hogy mi az oka annak, hogy abban nem lett a kapcsolat fölvéve, de gondolom ez, ami késik, nem múlik. Nem volt a... Tamásékkal se volt fölvéve a kapcsolat. Nem, csak mondom. Semmiképpen nem volt. De akkor ezt viszont javaslom, mert lényegében már propagálva a szívájból is jól lenne, mert nagyon jó dolog, hogy erről tudnak a fogyasztók is. Igen, természetesen. Amikor oda fog érni a projekt, hogy már valamilyen formában, ugye, reális kontúrt lát az, hogy hol lesz, mi lesz, projekt dokumentáció elkészül, akkor bevonjuk mind a két társulást, mert azért én nem teljesen értek vele egyet, mert azért lehet a 5-10 áras szőlészek között, vagy a 20 árasak között is olyan, aki kíváncsi a borának a minőségére és a tulajdonságára egyes fázisokban. Nem a borászatra gondoltam konkrétan, nem ennek a... Most, hogyha valahol fizetni kell valamit, és önállóvá akarjuk tenni, minél nagyobb tétel, minél többen van, annál jobb. Világos, persze, természetesen. Tehát ha maga a megvalósítás oda fog jutni, hogy már a megvalósításnak az a része, hogy a projekt dokumentáció alapján, akkor mit, hova, milyen épület, hogyan legyen, akkor be fogjuk volni mindenki társulat. Ígérem. Jó? Szevasztok. No, én... Ja, persze, én összeállítottam még annak idején egy ilyen tervet, és természetesen költségvetési tételekkel, és az el lett fogadva első körben, és most lesz a második kör, ahol november 12-ig kell benyújtani. Aztán lesz egy harmadik, amelyik három nyelven kell kidolgozni, és az április 1-ig. Úgyhogy ezt akkor már detailja teljesen mindent dokumentálni kell bele. Úgyhogy ezen dolgozok. Jó, további hozzászólások az Albanyre, tessék! Én szeretném a projekt tartalmazza a munkásnak is a bérét, vagy ezt a község nem. Fogja, nem. Vagy hogyan lesz? Nem a község. Azt mindenféleképpen magának a szolgáltásnak ki kell termelnie magának. Igen. Tehát magyarul az egy melléküzemága, gazdasági melléküzemága lesz a község mellett lévő gazdasági egység, amelyben természetszerűen annak az embernek a bérét saját magának ki kell termelnie. Még annyit nyilván, hogy nyilván kezdetben, amikor a felfutási időszak van, lehet, hogy még nem húzza be azt a bevételt, amivel a bérét tudnánk dotálni, de én meg vagyok győződve, hogy egy néhány hónap után már ez... Ne felejtsük el még egyszer, nem csak muzla részre fogja végezni, az egész Párkányi borkörzet és az egész esztergomi borkörzet részére. Vélhetőleg én szerintem magasan profitálból is lesz, majd a 5 éves időszak után, amikor már ugye az Európai Uniós szigor meg fog szűnni. Hát de akkor csatlakozok, hogy azért lenne jó, hogy erő minél többen tudjon a természet. Egyelőre még olyan fázisban volt a projekt, hogy volt egy elsődleges jóváhagyás, most van egy kicsit részletesebb kidolgozás alatt. Ugye nem akartok nagyon úgy publikálni, mert még akármi történhet a projektben, de nagyon optimista vagyok, mert mindenhol egy pozitív visszajelzések. Na, még egy információ, tudja mindenki. Az Interreg, Szlovákia-Magyarország programon belül ez a típusú csoportos projektálás kétkörös. Az első kör ki volt értékelve szeptemberben és nyertes, kérem szépen. Utána most zajlik a második körnek, amikor apró pénzre váltjuk az egészet, mint ugye elmondta Mészáros Béla, tehát már a részletekre kell most már ezt pontosítani, de mivel első körben ez az egész 15 lábon álló, 8 településen megvalósuló projekt, nyertes projekt, a második kör az már tulajdonképpen szimbolikus. Tehát ezzel már úgy lehet számolni muzlán, hogy ez meg fog épülni. Jövő tavasszal kezdődik egyébként a implementáció. Jövő nyáron valamikor körülbelül meg kéne ennek épülnie. Bese József. Csupán egy konkrétumot. Én állom a borda megnyitóra. Nagyon helyes. Szabadon fogom téged fogni majd. További hozzászólás. Ha nincs, akkor lezárom a vitát. Ki támogatja, hogy ez az Európai Uniós pályázat a második körben így be legyen nyújtva? Az ön részsel együtt természetesen. Egy hangulat. Köszönöm szépen. Következik a 8. naprendi pont, amely folytatása az előző testületi ülésen elfogadott határozatnak, ugye, arról, hogy az iskolatanács létrehozásáról döntött. Nem, a 7. volt. Ez volt a 7-es. Iskoltanács létrehozására döntött a testület az elmúlt
szeptember 5-i ülésén, most már a következő lépés, amikor határozatot kell hozni az önkormányzatnak arról, hogy kiírja a pályázatot az iskolai igazgatói tisztségre. Egy mondatos határozati javaslat kérem szépen, semmiféle kommentár hozzá nincsen, annyi, hogy az önkormányzat eldönti, elhatározza, hogy ki kell írni a pályázatot az iskolai igazgató, tehát az Endrődi János Alapiskola igazgatói tisztségére. Ennyi, pont. Mennyit van a vitát, tessék? Nincs hozzászóló, ki támogatja, hogy ez elején fogadva. Köszönöm szépen, egyhangulag elfogadva. Csak jelzem, hogy lett volna itt egy következő napirendi pont, amikor a föntartó nevében a község döntött volna az önkormányzat az iskolatanácsba delegált 4 tagjáról, de mivel a többi közület közül a szülők még nem döntötték el, és ha jól tudom, akkor most egy olyan tendencia van, hogy halassza a szülőszövetség elnöknője ezt a kérdésnek az eldöntését a választások utánra, az önkormányzat választások utánra, akkor természetesen a föntartó nem delegálhat még addig 4 tagot, úgyhogy miért meg kell, hogy várja az önkormányzat akkor ezt a döntést, amit a szülők eldöntik, ha jól tudom, akkor november közepén van összehívva az összszülői értekezet, amely erről már dönteni fog. Én úgy gondoltam, hogy helyesebb lett volna, hogyha ezt már a mai napig eldönti a szülőszövetség, összehívta volna az elnökasszony a szülői értekezetet, és akkor döntöttek volna arról, hogy ki az a 4 személy, aki a szülőket képviseli, mert akkor mi a mai testületülésen dönthettünk volna a 4 személyről, aki delegált volna az önkormányzat az új iskolatanácsba, és tulajdonképpen nem lett volna semmi akadálya annak, hogy már a pályázatot ki lehetett volna írni az igazgatói tisztségre. Mivel nem állt fel az iskolatanács, mivel a szülők még nem döntöttek, és emiatt ugye a föntartó se tudja megválasztani a 4 jelöltjét, 4 delegátusát ugye az iskolatanácsba, ezért az egész folyamat késik, most már emiatt teljesen evidensen ezt le kell szögezni. Én szerintem észszerűbb lett volna, hogyha úgy, ahogy az igazgató asszony kezdeményezte a szülőszövetség elnök asszonyánál azt, és dátumokat is javasolt az előző napokra, ha jól tudom, akkor már a mai napon dönthettünk volna a 4 szeméről, és tulajdonképpen a következő napok bármelyikére összeült volna hívni az iskolatanácsunk az alapulülését. Mivel a szülőszövetség ezt másképpen gondolta, a szülőszövetség most már halassza a dolgot, késleteti a dolgot, emiatt majd nyilván az új önkormányzat az új testületülésén az elsőn vagy a másodon tudja eldönteni ezt. Csak jelzem, hogy emiatt most már mindig késik majd ugye az új igazgatónak a megválasztása, és később majd a polgármester által a kinevezése. Tehát ezt csak magyarázatban mondom, hogy ilyen tervezet volt, én ezt szerettem volna, hogyha bekerül a mai ülésnek a napirendjébe, objektív okok véget, tőlünk független okok véget, a szülőszövetség hozzáállása véget, ez nem történt meg. Következik a... Én szeretnék egy... De hát ez most nincs pont ilyen, ezt csak jeleztem, hogy miért nincs benne egy pont. Ez nincs mit hozzátenni. Jó. Mit lehet hozzátenni? Hát most konstatáltuk ezt, hogy ne tudtam beletenni. Egyéb. Az első az egyébek közül egy tavaly decemberben eldöntött adásvételi szerződés az egyik csenkei lakása, amit a község el ugye egy házaspárnak. A gond ott van, hogy a házaspár egyik tagja kérvényezte, hogy ne kettejüknek adja el a község. Időközben ugye most már utóbbi hónapokban ez ilyen kérvény jött be hozzánk, hanem csak az egyiknek, csak Víg Anita legyen az, aki szeretne szerződni a községgel a tavaly decemberi döntés értelmében. Úgyhogy ezt a határozatunkat szeretném azzal a testület elé tárni, hogy módosítsunk, hogy a vevő, tehát eladó Muzla község, a vevő nem a házaspár, nem két személy, hanem csak egyik személy, Víg Anita. Ez egy formális döntés az ő kérésükre, személyes okoknak kérték ezt, nem fogom ezt taglalni. Lényeg az, hogy ez a kérés itt beérkezett, megindokolták, én úgy érzem, hogy ez nem tartozik a nyilvánosságra. Lényeg az, hogy van egy ilyen kérés, amit nekünk el kell fogadnunk. Megnyitom a vitát ezzel, tessék. Nekem csak ilyen praktikus hozzászólásom lenne a negyedik bekezdésbe. Igen. Rosszul van a lakás kiír, szétír, hogy mi sem tudom, hogy prevádzani, pitpozosztál, azt mondta 10 év a príszlusenszta, tovább meg azt írja, hogy államcsukban van benne. Jó, ezt kijavítjuk az információt, hogy jegyeznek el, megkérve, jó? Valószínűleg másolás volt, előfordulás. Jegyezd kérve szépen, jó? Nos, tulajdonképpen két szobás ez a lakás, és én ajánlom, hogy adjuk el, minél kevesebb lakást maradjon a községnek. Így van. Most el kell mondani egyet, azért jó, ha tudja mindenki, aki itt helyet foglal, meg a televízió képernyőnél polgártársaink, hogy igen, tavaly decemberben több ilyen szerződést elfogadtunk, vagy a ráköltöző testületülésen is,
Csak ugye egy nagyon komoly játszma kezdődött el a kataszteri hivatallal, amikor számos esetben nekünk visszadobta az ilyen javaslatokat, hogy a ottani jogász ugye megvizsgálta és nem találta helytállónak a dolgot. Azonban a 10 hónapnyi vita után végre október elején kaptunk egy visszajelzést a katasztertől, hogy elfogadta a precedens értékű Virsinszkékkel megkötött szerződésterzsike. Most már az összes többi, ami kérvény jóváját hagyva, a szerződések jóváját hagyva, ilyen formában lesznek a precedens értékű kataszteri vélemény alapján kiigazítva, vagy pedig módosítva, és akkor most már sorban mindegy is ilyen csenkei vagy kismunzsai lakás most már, amiről döntött a testület, most már mind úgy lesz benyújtva, mint alapján lesz benyújtva a kataszteri hivatalba. Így megy fel? Persze. Így. Jó. További hozzászólás? Ha nincs, akkor lezárom a vitát. Ki támogatja, hogy ilyen módosítással legyen ez az egykori szerződés, amit jóvá hagytam? Köszönöm szépen, egyhangulag elfogadva. A lakás támogatásra jött kérvény, mégpedig a Senkár Ildikó részéről. Nem, bocsánat. Ifjúsági alap. Tehát most jön 1-2-3 kérvény az ifjúsági alaphoz. Az első esetben Senkár Ildikó Karvai Lakos kér 250 eurót számítógép vásárlására úgy, hogy teljesít a főteleket, és ugye ő esetében az ígérvényen ez az összeg szerepel. Kérdések? Nincsenek, ki támogatja? Megvan. Köszönöm szépen. Még egy adásvételi szerződés. Az is lesz, tudom, természetesen, akkor már visszatérünk, persze. Nem, ez nem búva, hogy most bocsánat, nem búva, hogy sorra megyünk. Igen, így van, így van. Ez megvan. Tehát Janicsek Miroslav esetében szintén számítógépre kéri a támogatást. A támogatásnak, a kérvénynek az összege, ugyanaz az összeg, ami a ígérvényen rajta szerepel, tehát 800 euró. Itt van az összes irat, meg tessék meg lehet nézni, ilyen vaskos egy dokumentum, amit mindent mellé kell neki hozzá, érettségi bizonyítványokat, ugye, vagy tanulmánylevelet kell hozzá, és minden más indokot, amit ugye az érvény és rendelet alapján hozzá kell mellé kellni. Tehát teljesíti, kitámogatja 800 eurót. Köszönöm szépen, egy hangulat. A következő Beke Dominik kérvénye, ebben esetben föltételes jóváhagyást javaslok, mert ígérvény szempontjából, végzettség szempontjából a fiatalember, aki a Muzsla 432-es házszámot, akik teljesíti. Azonban egy gond van, hogy gépkocsit szeretne vásárolni, jogosítványt szeretne belőle magának ugye megszerezni. Azonban ugye nekünk a föltételek között az van, hogy gépkocsit vagy jogosítványt akkor támogat a község, hogyha iskolába járás céljából, vagy főleg munkahelyre járás céljából, csak a fiatal ember nekünk nem hozta be a munkaszerződését, nem tudjuk egyáltalán valami neki munkaviszonya. Tehát azzal a feltétellel javaslom ezt elfogadni, hogy fogadja el a testület, de akkor kapja meg, hogyha lesz neki munkaszerződése, hogy bizonyítja, hogy a gépkocsival tényleg munkába szeretne járni, nem pedig saját személyes célra fogja használni. Egyetértünk ezzel? Igen. Megvárjuk. Tehát itt a feltétel hozzá. Novembertől lesz munkahelye. Hát ha megvesz neki, akkor hozza be, és akkor megkapja természetesen. Hozzászólások? Nincs, akkor ki támogatja, hogy kapja meg. Köszönöm szépen. Van itt egy kérvény Anna Mulangiovától. Egy korábbi kérvény volt, amit elhasztottunk, mégpedig szennyvíztisztító kis állomásnak a telepítésére. Ugye akkor szigorítottuk a rendszerünket, a támogatási rendszert valamikor az idei év elején, ahol föltételeket szabtunk, hogy mi mindent kell hozzá mellékelni. Nos, a nevezett hölgy Mulangi Anna éppen az elmúlt hetekben pótolta ezt. Tehát minden egyes dokumentáció megvan neki, megint csak azt mondom, hogy egy ilyen vaskos paslamétáról van szó. Bizonyította, hogy jár neki az új, szigorított rendelet alapján, úgyhogy javaslom, hogy számára ezt az összeget, az 500 eurót, amit kért, támogassuk meg. Kérdések? Korábban már tárgyaltuk, csak ugye akkor a szigorított rendelet alapján nem volt meg neki a vonatkozó dokumentáció, most már ezek ide kerültek. Ki támogatja? Köszönöm szépen. Természetesen van nekünk ugye egy olyan kitételünk, hogyha ilyen támogatást adunk kis családi szennyvíztisztítóra, akkor azzal a föltétellel fogja megkapni a hölgy, ha alá fogja írni majd a erről szóló szerződést, hogy kötelezi magát, hogy amikor a szennyvízházat, a nagyközségi szennyvízházat elkészül, akkor kötelezi magát, rá fogja kötni arra magát természetesen.
Ez most már benne van a rendeletek között, úgy szintén a feltételek között. Következik egy lakás megvételre, illetve igen, a lakás megvételre lévő községi támogatás lévén, hogy élettársi viszonyban lévő kérvényezték Zsitva Alexandra és Tóth Tamás. Tudjuk róluk, hogy ugye életvitelszerűen együtt élnek, és ezen kívül pedig 1500 eurót kérnek a lakásoknak a megvásárlása, a sához támogatása, a községi támogatása, és mindketten azt a föltételt teljesítik, hogy 35 éves koruk, 35 év alatt van. Kérem a véleményeket, kérdéseket. Ha nincsenek, ki támogatja azt, hogy nevezeteknek, fiataloknak meglegyen, köszönöm szépen. Következik a Sárközi, Imre és Sárközi Bibiana kérvénye. Az elmúlt testetülésen elvileg eldöntöttük azt, hogy a szándék megvan, tehát községgel adja számukra a kért ugye 963/4-es számú parcellát, és annak azt a részét, amit ők ugye megvásárolni szeretnének, 1479,60 € értékben. Itt van előttünk a szerződés, a szerződésnek a jóvágyása kerül most második lépcsőben napirendre. Megkapták a képviselők, tessék, megnyitom a vitát hozzá. Ha nincs, lezárom, ki támogatja, hogy szerződjünk le velük. Köszönöm szépen, egyhangú döntés. És végül jöjjön a főelnök úrnak a három beterjesztése, három különböző ellenőrzés hatott végre az elmúlt hónapok folyamán. Tessék, kér a szó. Vážený pán starosta, vážení páni poslanci. V mysle zákona o obecnom zriadení vykonávam kontroly, o ktorých som vás informoval. Túto informáciu ste dostali odo mňa, teda od obecného úradu mailom. Týmto som si svoju povinnosť splnil. Za uplynulom pôroku som urobil 3 kontroly a vzhľadom k tomu, že sa zvolebnieva, tak nebudem verejne čítať záznamy z kontrol. Ďakujem. Ďakujem pekne, köszönjük szépen. Tudni kell azt, hogy a képviselőknek eljutattuk mind a három ellenőrzési jegyzőkönyvét. Van-e kérdés a főelnök úrhoz? Ezt szeretném megkérdezni. Elolvasta mindenki minden képviselő? Ha nincs, akkor ez a vitát tudomásul vettük, mert mi nekünk tudomásul vételi kötelességünk van. Úgyhogy ez a napirendi pontunk is most már teljesült. Ha jól tudom, akkor mindegyiket megvitattuk. Ami a határozati javaslatok között is van, tulajdonképpen minden, azt hiszem, hogy mindenre döntöttünk, igen, így van. Tehát tudomásul vételre az egyes számú ellenőrzésnek a anyagát, jegyzőkönyvét tessék készfenntartással, tisztelt képviselők. A főelnök úrnak az egyes számú jegyzőkönyvéről kell. Tudomásul vételre. Köszönöm szépen, ki tartózkodott, senki, ki ellenzi, senki. Jóvá hattuk. Kettes számú jegyzőkönyve. Ki támogatja, hogy vegyet unásolt testület? Köszönöm egyhangulag. Hármas számút. Ki támogatja, hogy vegyet tudomásolt testület? Köszönöm szépen. Következik a 11-es napirendi pont, a vita. Meg szeretném kérdezni, illetve egyéb. Hogyan? Illetve egyéb. Meg szeretném kérdezni, hogy mely képviselő szeretne valamilyen téma megnyitni, hozzászólni és hova. Mészáros Béla, tessék! Én csak annyit szeretnék, hogy van egy javaslat, a határozati javaslat, és ott még benne szerepel a Vélászonyi Mibelevő Jokonennyiá, a Szegények Kunckér rielítja az átlát. Döntöttük róla, megszavaztátok. Na. Megszavaztátok. Na. És? Semmi, csak jó. Az iskolatanácsot vettük. Iskolatanács. Az más. Az más. Az más. Megmondtam világosan, hogy a igazgatóválasztás igen, mert az utolsó testületülésen szeptember 5-én eldöntötte a képviselőtestület az iskolatanácsnak a létrehozását. Ez most már azt jelzi, hogy hamarosan lesz iskolatanácsa az Endre Ugyános alapiskolának, tehát a következő testületülésen, tehát ma már lehetett dönteni arról, hogy akkor a pázat ki legyen írva. Természetesen praktikusan meg kell várnunk az iskolatanácsnak a felállítását és ugye a alapulősének a lezavadását, mert egyébként, ha ez nem volna, akkor engem azzal gyanúsítan meg valaki, hogy ilyen iskolatás nélkül akarok dönteni az iskola igazgatóról, és ez korán sem igaz. Már ezt szerettem volna csak elmutatni, hogy tulajdonképpen még nincs. Benne van. Iskolatás. Természetesen. Zavarom, én azt akartam akkor hozzáfűzni, hogy én szerintem így etikus, vagy így jó, ugye
fog alakulni úgyis egy másik testület, igen, valószínűleg nem mindenki lesz benne, én biztos nem, meg Anikó sem, meg nem indulunk. Igen. Tehát szerintem így a etikus, hogy az a testület, amikor összeáll, akkor lesz megnevezve. Igen. Ezt szerettem volna, okay, csak akkor elmondani. Tudomásul vettük. Van benne ráció, úgyhogy oké. Okay. Csak mások oldalon viszont ugye halad az idő. Sőt, mi több, ugye volt egy följelentés a kerületi tanfelügyelőhöz, hogy az igazgató, ami megkapta a második megbízatását, ugye miután járt a 6 hónap, és ez miért történt meg? Hát azért, mert valakinek igazgatni az iskolát kérdődött. És ebben esetben most nem én vagyok az, aki húzza az időt, ezt ti is tudjátok. De ki lehetett volna írni hamarabb is? Hát mikor? Nem tudom, mikor iskolatanács, hogyha nincs, akkor mikor? Iskolatanács hiányában oda lehet kérni a pázlót. Szeptemberben szüntettük meg előleg. Na és? És előtte? Augusztusban. Hát, de itt láttam, hogy az iskolatanács alakulásának az ügye ügyészségen volt, majd bíróságon volt, és miután megvolt ugye ez a döntés az elmúlt ülésen, a bíróságon vissza lett volna. Tehát per pillanat a iskolatanács megalakulása körüli problémák azzal, hogy lezárult a szeptember 5-i ülésen, mindenhonnan vissza lett volna. Ügyészségről, rendőrségről, bíróságon, mindenhonnan, hogy világos legyen. További hozzászólások? Ha nincsenek, akkor a 11 nap rendi pontot lezárom. A határozati javaslatok közül, ahogy átolvasta az e-mailt Mészáros Béla képviselő úr, úgy veszem észre, hogy mindegyikről döntöttünk, amit javasol volt nekünk, mindegyik előtt szavazással döntve. De tulajdonképpen nem adom más hátra, mint az, hogy konstatáljuk azt, hogy a zárszóban, a 13. nap rendi pontban, hogy ezzel a mai 38. testetüléssel az érdemi önkormányzati munka, amelyben részt vesznek az önkormányzati képviselők, lezárul. Ezzel a 38. üléssel befejeződik a 4 éves választási időszaknak az a tevékenysége, ami nem a községi hivatalban, mert az nyilván csak a választások napja előtti napon fog lezárulni, pénteken, november 9-én, de maga az a érdemi munka, amelyet a törvények vonatkozó törvények értelemben az önkormányzat, mint képviselőtestület végez, az a mai nappal ebben a választási időszakban, ebben a momentumban befejeződött. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek a figyelmet, a türelmét, és a 38 testületülés után nyilván vannak olyanok muzsdán, akik mind a 38-at megnézték, megtekintették, mindenkinek kívánok nyugalmas jó éjszakát. Köszönöm szépen!